Köszöntöm a kedves nézőinket! Az első kísérleti sport híradót látják a Bácskun Sport előadásában. Ma 2014. október 20-a van. Hétfő a Petőfivárosi Sportegyesület sporttelepén ma sincs szünet. A fél háromos kezdettel Bácsalmás Nagybaracska U14-es labdarúgó rangadónak a tanúi lehetnek, itt megjelentek, úgyhogy ez lesz, és két meglepetés riporttal a U14 egyik legjobbjával, Maróti Máriusszal, akinek egész rosszul kezdődött ez az idény, hisz neve átmenetileg Maródi Máriuszra változott. A másik beszélgető társam Nagy Zorán lesz, akit a Bokodi U16-os labdarúgó csapatban ismerhettünk meg egykor, mint nagy gólvágót, majd később játékvezetőként tűnt fel akár a bácsalmási pályákon is, és az idei évtől kezdve pedig az U21-es labdarúgó csapat vezér alakja, ami a góllövésben is megmutatkozik. Hát ez lesz a mai téma. A bácsalmási Petőfivárosi U14-es csapata új edzővel, Hepp Tamással kezdte az új idényt. A soros Nagybaracska elleni mérkőzésen mit vár a csapattól? 3 pontot és szép játék. Köszönöm szépen. Majd a végén megbeszélnénk akkor, hogy volt. Csaba, gyerünk! Úgy van, Csabi! És a beadás! Bravo! És... Akkor, hogyha megkérdezhetném, hogy mik a célkitűzések a mai mérkőzésre? Videó ez? Igen, győzelem, semmi probléma. Győzelem. Az első vereségét el kell, hogy ma szenvedje a Bácsalmás. Igen? Igen. A végén majd megbeszélnénk, hogy akkor miért nem így lesz, vagy hogy volt. Jó, köszönöm szépen, Prókai Károly vagyok. Ugyan, bravo Máriusz, nem baj! Kettő egy. Ez volt jó tíva.